Sziasztok! Tudjátok, az a fajta ember vagyok, aki szívesen kilép a komfortzónájából, szereti a kihívásokat, na meg a kretén elektronikai eszközöket. Na és mi lehet annál nagyobb kihívás egy vérbeli hifista számára, mint olyan eszközöket tesztelni, amelyeknek alapvetően nem sok köze van az audiofíliához. Szóval a legutóbbi FM rádiózással kapcsolatos videóm hatására fogtam magam és végeztem egy kisebb kutatást, hogy melyek a legmenőbb zsebrádiók manapság az internet ázsiai szegletén, és természetesen be is rendeltem őket. Ezúton is köszönöm a jelenlegi és a leendő támogatóimnak, hogy ezt lehetővé tették. Minden esetre a helyzet egyébként nem is olyan rossz, mint ahogyan azt az ember elsőre feltételezni, és igazából egész használható és hallgatható rádiókra sikerült szert tennem, és ezzel a videóval szeretnék nektek segíteni abban, hogy melyik lehet számotokra a legmegfelelőbb. Nos hát, a főcím után egy audiofil kalandja következik a lo-fi legmélyebb bugyraiban. Mivel 4 rádiót fogok a mai videóban bemutatni, ezért nem terveztem, hogy minden egyes rádiót a végletekig részletezve prezentálok nektek, mert az valószínűleg egy nagyon-nagyon hosszú videót eredményezne. Annál is inkább, mert ezek a rádiók annyira népszerűek, hogy több tucat videót találhattok róluk a YouTube-on. Szóval én inkább csak a főbb funkciókra és természetesen a hangminőségre koncentrálnék. A rádiók beépített hangszóróján kívül már amelyik rendelkezik ilyennel, egy Apple EarPods fülessel és a NoMono Audio-tól kölcsönzött HiFiMan Edition XS fejhallgatóval tesztelem ezeket a rádiókat, amiről azt gondolom, hogy külön pikantériát kölcsönözhet a tesztnek, hiszen épeszű ember nemigen használ egy közel 200 000 forintos fejhallgatót egy néhány ezer vagy 10 000 forintos rádióhoz. Kezdjük a legkisebbel és a legegyszerűbbel, ez nem más, mint a Reticus V112-es rádió, amelyet kb. 5000 forintért vesztegetnek a gyártó hivatalos boltjában az AliExpressen. Maga a rádió igen apró és vékony, valamint beépített akkumulátorral rendelkezik, amelyet micro USB csatlakozón keresztül tölthetünk. Mivel nincs saját hangszórója, ezért csak felhallgatóval használhatjuk, amelyet a 3,5 mm-es jack ajzatra köthetünk rá. Az összes kezelőszerv és a háttérvilágítást mellőző, de jól olvasható LCD kijelző az előlapra került. A rádió az AM és FM sávok vételére alkalmas, és mindkét frekvencia sávon 29 adót tárolhatunk el a memóriájában. Az AM sáv lépés közel szabadon beállítható 9 vagy 10 kHz-re, attól függően, hogy a világ melyik részén használjuk a rádiót, hasonlóan a mai videóban tesztelt másik 3 rádióhoz. Természetesen a V112-es képes teljesen automatikusan megkeresni és tárolni az elérhető adásokat, de van lehetőség manuális keresésre és tárolásra is. Az extra szolgáltatások között említeném meg még az elalvás időzítőt, és bár a rádió rendelkezik beépített ferrit antennával a középhullámú adások vételéhez, de az FM adások vételére a fejhallgató vezetékét használja antennának. A helyi FM adókra meglepően jó érzékenységgel és szelektivitással hangolódott rá ez az apró rádió. Az AM rádió részt egyik esetben sem tudtam mélyrehatóan tesztelni, mert Magyarországon csak néhány rádió sugároz ezen a frekvenciasávon, és itt Budapesten ebből jószerével csak a Kossuth rádió és a Nemzetiségi rádió fogható. Ennek ellenére mindkettő adót elég jó minőségben és stabilan fogta be a V112-es. Persze az igazi erőssége ennek a rádiónak az FM adások vétele, amelyet természetesen sztereóban is képes abszolválni. A rádió hiányosságai között van szerintem a háttérvilágítás hiánya, illetve hogy nem jelzi ki, hogy sztereóban fogja-e az éppen hallgatott rádióadót, valamint ez manuálisan sem kapcsolható. Funkcionális szempontból ezeket leszámítva nem nagyon tudtam belekötni, az akkumulátora több mint 10 óra működést tesz lehetővé, tehát ha hardcore rádióhallgató vagy, akkor sem fogsz csalódni benne.
A hangja talán ennek a rádiónak a legkiegyensúlyozottabb és a legneutrálisabb az összes többi közül. Ha brutális basszusokra vágysz, akkor talán ez nem a te rádiód, viszont a frekvencia menete ennek tűnik a legegyenletesebbnek. A hangfrekvenciás rész viszonylag jól van implementálva, mert maximális hangerőn sem torzít, és van benne erő rendesen. Nagy meglepetésemre ez a rádió hajtotta meg a leghangosabban a HiFiMan Edition X-es fejhallgatót, ami azért nem egy egyszerű feladat. Igazából csak egy hibát találtam benne, mégpedig azt, hogy alacsony vagy akár nulla hangerőnél az erősítőjének elég jól hallható alapzaja, sziszekése van, amely persze közepes vagy nagy hangerőnél eltűnik, de ha igazán halkan szeretnéd hallgatni ezt a rádiót, akkor ez idegesítő lehet. Az EarPodson ez elég nyilvánvalóan hallatszott, de a HiFiManen keresztül ezt az alapzajt már nem hallani, hiszen az azért egy sokkal kisebb érzékenységgel rendelkező füles, mint az Apple IEM-je. A következő versenyző a körülbelül 13 000 forintba kerülő Reticus V115-ös zsebrádió. Ez egy igazi svájci bicska, hiszen nagyon sok érdekes funkciót pakoltak bele egy igen kompakt méretű rádióba. Az AM és FM sávok mellett a rádió képes a rövid hullámú rádióadásokat is fogni, emellett microSD kártyáról MP3 zenefájlokat is lejátszhatunk vele. De ez még nem minden, ugyanis akár rádióadásokat is rögzíthetünk vele, sőt, ha USB-n keresztül számítógépre kapcsoljuk, akkor még külső hangszóróként is működik. A rádió vonalbemenettel is rendelkezik, amelyről ugyancsak képes felvételeket készíteni. És ha ez még mindig nem lenne elég, a rádiónak van saját beépített mikrofonja is, szóval akár diktafonként is használhatjuk. A V115-ös pontmátrixos LCD kijelzőt kapott, amely erős hidegfehér háttérvilágítással van megtámogatva. Ez a rádió is könnyen ráhangolható az összes helyi AM és FM rádióadóra. Az AM rádió része lehetne kifinomultabb, viszont az FM sávban nagyon jól dolgozik, megfelelő szelektivitással és érzékenységgel. Rövid hullámon a teljesítménye szódával elmegy, de valószínűleg sem az antennája, sem a tuner nem alkalmas arra, hogy komolyabban DXR-kedjünk rövid hullámon ezzel a rádióval, vagy hogy éppen az orosz titkos szolgálat egyik number stationjére hangoljunk rá vele. Az FM sávon 80 csatornát, az AM sávon 60 csatornát, rövid hullámon pedig 300 csatornát képes tárolni. Természetesen manuális és automata keresés is lehetséges, sőt, akár az adott frekvenciát közvetlenül be is billentyűzhetjük. Ahogyan a többi ma tesztelt rádió, a V115-ös is rendelkezik elalvásidőzítővel. Ezzel a rádióval kapcsolatban két problémát találtam, de lehet, hogy mindkettő egyedi eset, és én kaptam hibás készüléket. Az egyik az, hogy a felhallgató kimenete nagyon hektikusan működött, egy csomószor nem érzékelte, hogy felhallgatót dugtam bele, ha meg igen, akkor nagyon gyatrán szólalt meg. A másik probléma pedig az akkutöltéssel kapcsolatos, ugye micro USB-n keresztül lehet tölteni a beépített akkumulátorát. Ha ezt nem egy számítógépről teszem, és az eszköz be van kapcsolva, akkor egyszerűen megbolondul a rádió, mert folyamatosan próbál számítógépet találni a kábel másik végén. Továbbá azt is tapasztaltam, hogy valami miatt nem tölti fel rendesen az akkumulátorát. Alig negyedórás töltést követően teljes töltést jelez, és a folyamat leáll. Külső töltővel az akkumulátort rendesen fel tudtam tölteni, szóval ez nem az aksi hibája. Hangsúlyozom, lehet, hogy én fogtam ki egy hibás példányt a V115-ösből, mert más youtuberek hasonlókra nem panaszkodtak. Apropó akkumulátor, ebben a rádióban egy Nokia BL5C klón aksi van, ami azért jó, mert fillérekért lehet venni hozzá pótaksit, valamint akár egy megfelelő külső töltőt is. Így mindig kéznél lesz egy teljesen feltöltött aksi, ha a rádiónk lemerült. Amúgy is dicséretes, hogy nem beépített akut használtak, mert így, ha az tönkre megy, akkor magunk is ki tudjuk azt cserélni, és nem lesz emiatt a rádióból elszemét. Az összes rádió közül, amelyik rendelkezik beépített hangszóróval, ennek van a legjobb hangja, pont.
Ennek az okára úgy jöhetünk rá, hogyha megnézzük közelebbről a rádió hátulját is. Ide ugyanis beépítettek egy passzív membrát, amely ad egy kis testet a rádióból kisugárzott hangnak. Na, nem lesz ettől a rádió egy basszust okádó ghetto blaster, de a beszédhangok elég kellemesen szólnak belőle, ráadásul szürreálisan nagy hangerőt képes kipréselni magából, viszonylag torzításmentesen. A fejhallgató kimenetén keresztül természetesen ez a rádió is sztereóban szólal meg, de nagyon gyenge, erőtlen basszussal, sok középpel és magassal, ráadásul a hi-fi ment éppen hogy csak meg tudta hajtani. Ahogy már említettem, lehet, hogy ez azért van, mert egy hibás rádiót fogtam ki. Egyébként a V115-ösnek semmilyen alapzaja nincs, az erősítője teljesen csendes. Ebből a rádióból is hiányzik a sztereóadás kijelzése, illetve a manuális sztereó-mono átkapcsolhatóság, valamint sötétben a kijelző fénye túlságosan erős, de ezeket leszámítva ennyi pénzért ez egy nagyon erős csomag. Na és akkor jöjjenek a nagy ágyúk. Először is a Texan PL330-as. Ennek a rádiónak az ára már olyan 24 000 forint körül mozog. A PL330-as is a híres Nokia BL5C aksit használja a tápellátás gyanánt, szóval az előbbi ezzel kapcsolatos megállapítások és tippek erre a rádióra is vonatkoznak. A Texan rádiója is micro USB-n keresztül tölthető, de a felhallgató kimenete mellett még egy antenna bemenetet is találhatunk, amelyet az FM és a rövid hullámú sávokhoz használhatunk. Tehát akár egy kis alap DX-szerkedésre is lehetőségünk nyílhat ezzel a rádióval, már akinek erre porcosodik. A PL330-as jobb oldalán két encodert találhatunk, a felsővel a vételi frekvenciát állíthatjuk, az alsóval pedig a hangerőt. Ez a rádió is rendelkezik elalvás időzítővel, de emellett még órával és ébresztő funkcióval is. Az FM, a középhullám és a rövid hullám mellett a hosszú hullámú adások vételére is alkalmas, sőt az úgynevezett egyoldalsávos modulációt is ismeri, és természetesen azt is kiválaszthatjuk, hogy az alsó vagy a felső oldalsávot szeretnénk-e használni. Ezzel a rádióval és a megfelelő külső antennával, meg némi szerencsével akár még az FSB adásait is lehallgathatjuk egyenesen Moszkvából. 2, 7, 8, 2, 7, 8, 2, 7, 8, 0, 0, 0, 0, 0. Ez a rádió egy nagy betekintési szöggel és narancssárga a háttérvilágítással rendelkező szegmenses LCD kijelzőt kapott. A hangereje nem olyan elementális, mint a Reticus V115-ösnek, és 3/4 hangerő felett már torzít is egy kicsit, de nem lehet rá különösebb panasz. A beszédhangok alapvetően tisztán és erőteljesen szólnak belőle. Ez már azért egy viszonylag komoly rádió, minden vételi sávban tisztán és erőteljesen fogja be az adókat, amelyeket azután el is tárolhatunk az összesen 850 csatornát tárolni képes memóriába. A manuális és automata hangolás mellett itt is lehetőségünk nyílik a frekvencia bebillentyűzésére. A kijelzőn ezúttal az is megjelenik, hogy sztereó vagy monoadás hallgatunk-e éppen, sőt, kapcsolhatjuk is ezt a funkciót. Természetesen a sztereó vétel csak felhallgató csatlakoztatása esetén működik. Emellett kijelzésre kerül az adott csatorna vételi jelszintje is. Szóval a Texan PL330-as egy kellemesen funkciódús rádió, és aki komolyabban el akar merülni ebben a hobbiban, annak ez egy nagyon jó kiindulópont lehet. A hangja pedig fejhallgatón keresztül elképesztően jó. Először is van benne egy masszív mélyhang kiemelés, amely mellé ízlésesen simul a közép és a magas tartomány. A hi-fi ment becsületesen meghajtotta, és bár szó sincs itt audiofíliáról, de nagyon élvezhető volt hallgatni vele az aktuális popszongokat. Természetesen alapzajnak se híre, se hamva, még az Apple fülesén keresztül sem. Ha a rádió által nyújtott funkciók neked elégségesek, akkor ez a rádió a titkos tippem a 4 zsebrádió közül. Egyszerűen nem tudok belekötni, főleg, hogy engem az olyan apróságokkal kilóra meg lehet venni, mint a kikapcsoláskor lágyan elhalkuló rádió.
Az utolsó és egyben a legdrágább versenyző a mai videóban az XHD-t a D808-as. Ennek a rádiónak az ára olyan 36 000 forint körül mozog. Ennél a versenyzőnél funkcionalitás terén már nincs nagyon kompromisszum. Az AM/FM rövid hullám és a hosszú hullám mellé itt már megkapjuk az úgynevezett R-bandet is. Mivel én viszonylag közel lakom Ferihegyhez, ezért esténként jópofa dolog belehallgatni a légirányítók és a pilóták közötti beszélgetésekbe. Itt is kapunk egyoldalsávos modulációt választható alsó vagy felső oldalsávval. Az összes ma tesztelt rádió közül ennek a rádiónak vannak talán a legjobb vételi képességei, már ami a beépített antennákat illeti, de azért a Texan PL330-as szorosan követi ezen a téren. Ezen a rádión is van külső antenna csatlakozó, a hangerőt pedig egy jó öreg analóg potméterrel lehet állítani, ami nála mindig egy pluszpont. A D808-as 500 csatornát képes memorizálni manuális vagy automatikus kereséssel. Ez a rádió egy darab 18650-es lítium-ion cellával működik, amely természetesen itt is szabadon cserélhető. Amíg a többi rádió egységesen olyan 8-10 óra működésre képes egy feltöltéssel, addig ennél a rádiónál erről igazából fogalmam sincs, mert nem volt türelmem kivárni, amíg lemerül az aksi, de minimum a kétszeresét tudja üzemidőben, mint a másik 3 versenyző. Természetesen itt is van óra, elalvás időzítő és ébresztés is, amely funkció képes rádióval, illetve csipogással is ébreszteni. Az FM sáv mellé teljes körű RDS funkciót is kapunk, amely a narancssárga háttérvilágítású szegmenses LCD kijelzőn jelenik meg. Talán nincs olyan nagy betekintési szöge ennek a kijelzőnek, mint amekkorával a Texan PL330-as rendelkezik, és a karakterek is kisebbek, de alapvetően nincs vele probléma. Természetesen az FM adások itt is sztereóban szólnak a fejhallgatón keresztül, és kapcsolható is. A kijelzőn itt is megjeleníthető az éppen befogott adási jelszintje. Az antennája pedig ennek a rádiónak a leghosszabb, ami sokat segít például a rövid hullámú adások vagy az R-band vétele során. A hangminősége a D808-asnak elég jó, bár van egy kis V karakterisztikája, és a középtartomány az én ízlésemnek meglehetősen visszafogott. A hangereje viszont elég combos, és csak az utolsó millimétereken torzít a hangszórója. Mivel ez a legnagyobb méretű rádió a 4 közül, ezért ebbe került a legnagyobb méretű hangszóró is. Ezzel sem fogunk persze veretni az utcán, de van akkora ereje, mint a Reticus V115-ösnek, igaz nem olyan testes a hangzása. Egy dolog miatt nem tökéletes ez a rádió. Sajnos a Texan PL330-as hangminőségét nem éri el, ráadásul az erősítőjének elég markáns alapzaja van. Ez egy IEM-et használva eléggé zavaró, alacsony hangerőnél, de a hangszoron keresztül is jól hallható. Esti halk rádiózás közben alacsony hangerő esetén elég rossz a jelzaj viszony. Ráadásul elég nehéz beállítani rajta a hangerőt az alsó tartományban, mert kis elmozdulásra is nagyot emel a hangerőn a potméter. Létezik, hogy lineáris potit használtak logaritmikus helyett. Talán ezért az árjel már elvárható lett volna, hogy teljesen csendes legyen ez a rádió, és minden részletében hibátlan. Hát ez sajnos nem sikerült. Persze, ha csak a funkciókat nézzük, ez a rádió egy nagyon-nagyon fullos csomag. Szóval nálam az abszolút nyertes a Texan PL330-as a hangja miatt.
és a Reticus V112-es az ára és a hordozhatósága miatt. Az XHD-t a D800-800-as bár egy nagyon jó kis rádió, de inkább már annak való, aki elsősorban egy mobil DXR rádiót szeretne, szóval ez inkább már a rádióamatőr hobbi művelőinek szól szerintem, amíg például a nagymamának, akinek talán egy kicsit romlott már a hallása, mindenképpen a Reticus V115-öst venném, mert az biztos elég nagy hangerőt tud képréselni magából ahhoz, hogy élvezettel tudja hallgatni rajta a jó ebédhez szól a nótát, na meg a szomszéd is. Ha tetszett ez a videó, akkor ne felejtsétek el lájkolni, ha pedig még nem tettétek meg, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornámra, és amennyiben megtehetitek, támogassátok azt Patreonon, Paypalon vagy Buy Me a Coffee-n keresztül. Köszönöm szépen a mai figyelmeteket!